Sziasztok, hogy vagytok? Ez csak egy ilyen gyors videó lesz, hogy mondani szeretném, hogy meglett ma az 5 feliratkozó. Tudom, hogy ez nem sok, meg hogy nem, mert hogy például KD csapat az 40 000-re feliratkozó, meg a Lucky az a 180 000. Tényleg 180 000, az szép, az... Oké, bocsánat. Szóval, igen, 180 000-es Alex úgy jön 130 000 körül, nem tudom. Szóval, ja, ez nem nagyon nagy teljesítmény, de 3 hete kezdtem a videózást, szóval 3 hete raktam fel az első videómat. És akkor azt hittem, hogy lesz 1 vagy 2 feliratkozó, mert én nem hittem az, hogy 5. De tényleg. Szóval, ja. Köszönöm szépen, hogy feliratkoztatok, és ja. Köszönöm szépen, hogy feliratkoztak 5-en. És 5-en iratkoztak fel, hogy valószínűleg a csomatról mondja, hogy ez a gyerek. Szóval, ja. Mondani szeretnék valamit. Köszi, kecske. Kecske! Szóval, ja. Köszönöm szépen, hogy feliratkoztatok, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, lájkoljátok, ha tetszett, és iratkozzatok fel. Sziasztok!